a népeket meg kell győzni arról, hogy az összes rossz, ami most van, az kizárólag a szebb jövő érdekében történik. Na ez alapján működik az egész. Na nézzük meg ezt a 10 parancsolatot, jó? Első parancsolat: az emberek agyát és figyelmét le kell foglalni másod- és harmadrangú problémákkal. Ennek érdekében figyelmüket el kell vonni a valós és súlyos szociális gondokról, mégpedig olyan hírekkel, amelyek társadalmi jelentősége kicsi ugyan, de érzelmileg erősen megérintik őket. Támaszkodjunk a bulvár sajtóra, amely hű szolgánk lesz. Nem ismerős a dolog? Nem ezt csinálják? Ez egy elég régi 10 parancsolat, de nézd meg a forgatókönyvét majd, hogy hogy működik. Jó, tehát a bulvár sajtó, tehát ugye tudjátok, hogy a média az a hatalom kezében van teljes egészében, a fősodrású médiáról beszélek. A minap, nem mondom, találtam egy jó cikket pont ilyen koronavírus ügyben, mondom fölrakom a Facebookra, nem tudtam, mert kiírta, hogy az az oldal le van tiltva. Tehát ez nem egy fősodrású média volt, hanem egy alternatív média, érted? Ilyen alternatív hírközlő, tehát olyan mint a Hírstart vagy ilyenek, érted? Csak nem fősodrású, és a Facebook nem engedi, hogy onnan fölrak cikkeket, érted? De hát ugye az ember tud olyat csinálni, hogy fogja egy cikket ki máshol és akkor úgy rakja föl, tehát úgy már föl lehet rakni, tehát úgy nincs ebben gond. Szóval a média az a gazdagok kezében van, és a gazdagok a saját érdekük alapján úgy használják föl a médiát, ahogy akarják. Na most ha valaki a jelen világban, teljesen mindegy, hogy az Magyarország, teljesen mindegy, hogy a világ melyik pontja, ha azt gondolja, hogy a valós hatalom, tehát a látszathatalom, ugye a látszathatalom az a kormány, ha bármilyen kormány vagy elnök a népért van, és a népért hoz intézkedéseket, ha valaki ezt gondolja, akkor ő nagyon-nagyon naív. Nagyon naív, és gyakorlatilag nem ismeri a gazdagoknak a működését. Tehát nem ismeri, és nem ismeri a hatalom működését. Már rég elmúlt az az idő, hogy az uralkodók, vagy ha már nem uralkodókról beszélünk, akkor a miniszterelnökök, vagy az elnökök a népért hozzák az intézkedéseket, vagy a törvényeket. Nem. Tehát minden, mondhatnánk azt, hogy a saját érdekük, de még azt sem mondanám, hogy a saját érdekük, mert egy háttérhatalmi érdek alapján hozzák. Ha valaki azt gondolná, hogy olyan, hogy háttérhatalom nincs, akkor még egyszer elmondom, mert már többször elmondtam itt a díjmentesben manapság, hogy van 13 család a bolygón. A legismertebb ezek közül olyanok, hogy Rothschild, olyan, hogy Rockefeller, olyan, hogy Windsor, olyan, hogy Habsburg, olyan, hogy Romanov, jó? És akkor még vannak más kevésbé ismert családok, de 13 család. Ez a 13 családot további 300 család szolgálja ki. Ez a 300 család olyan nevekből áll, hogy Bush család, akkor Clinton család, akkor Earl Grey, tudjátok, a tea család, akkor mit tudom én, Morgan család, meg ilyenek. Szóval mindegy, ha megnézitek, az amerikai hatalomban
ja igen, a 13 családban van azt hiszem, hogy de mindjárt megnézzük, jó? Tehát a Kennedy család is a 13 családban van, és ugye az összes ilyen 13 családból ugye tényleges ilyen olyan hatalmat, hogy ők a megválasztott elnök vagy valami hasonló, az egyedül a Kennedy család volt, de abból is azóta nem válasszák magukat vagy nem jelöltetik magukat elnöknek, mióta ugye az egyik Kennedyt meggyilkolták, meg egy másikat is, az is elnök volt, vagy az nem? Jelentkezett elnök. Nem, ő nem volt elnök, csak egy volt elnök, szenátorként, igen, ugye, mert ugye miért gyilkolták meg? Mert az amerikai hadsereget akarta felhasználni arra, hogy igen, azt mondja, hogy 13 család, azt mondja Rothschild, Bruce, azt mondja Kennedy, Medici, Hannover, Habsburg, azt mondja, hogy Krupp, Plantagenet, Rockefeller, Romanov, Sinclair, Warburg, Windsor. Jó, tehát ez a 13 család, és ezek közül, ha megnézed, van amelyik ilyen alkotmányos királyságban még ott van, ugye a Windsor család, de igazából nem megválasztott. Tehát azt látni, hogy a 13 család a leggazdagabbak a világon, ezek a családok, a legnagyobb hatalommal rendelkeznek ezek a családok, és érdekes módon nem akarnak közvetlen hatalmi pozícióba kerülni. Na most ugye tudjuk, hogy egy olyan világban élünk, ahol a hatalom a leggazdagabbaké. Tehát mit tudom én, mondjuk csak hogy világos legyen, csinálták a Szuezi csatornát, és a Szuezi csatornának a teljes építkezését az angoloknak nem volt pénzük, mert az angolok építették, és tehát az angol kormánynak nem volt pénz rá, és teljes egészében a Rothschildok finanszírozták. Most gondolj bele, egy államnak, amelyik világhatalom volt akkor még, mikor a Szuezi csatornát csinálták, nem volt annyi pénze, hogy megcsináljon egy csatornát, a világtörténelem, tehát az írott világtörténelem legnagyobb birodalma volt akkor még az angol birodalom, mikor a Szuezi csatornát építették, és nem volt annyi pénze, hogy maga megépítse, és a Rothschildok finanszírozták, nyilván hitelből. Tehát ami azt jelenti, hogy vissza kellett adni a Rothschild családnak kamatostul azt a pénzt természetesen. Na most gondoljátok végig, hogyha ilyen családokról beszélünk, hát ha például fölosztaná a vagyonát a Rockefeller család a szegények között, akkor a bolygó nem lenne szegény. Nem tudom, ezt tudjátok-e? Tehát a bolygón akkor tehát nem az egész bolygón osztaná föl, csak a szegények közt. Akkor a bolygón megszűnne a szegénység. És most csak a Rockefeller családról beszéltem. Na most annál gazdagabb a Rothschild család. És ezek nem akarnak bemenni, egyik se, úgy, hogy ők legyenek a kirakatban, mint elnökök vagy bármi más. Már nem, már a Kennedyek sem, ami azt jelenti, hogy háttérbe vonultak. És a 300 családból választanak például amerikai elnököt, stb. Stb. Na most, hát akkor ez nem háttérhatalom, ha háttérből irányítanak? Hát ha valaki azt gondolja, hogy akkor nincs háttérhatalom, hogy ez egy kamu, akkor óriási tévedésben él. Tehát például, nem tudom, tudjátok-e, hogy Izraelt a Rothschild család finanszírozásával jött létre. Ha a Rothschild család nem finanszírozta volna Izraelt létrejöttét, akkor Izrael nem tudott volna létrejönni. Tehát akkor gondoljátok bele, milyen pénzekkel rendelkeznek ezek a családok. Jó? Tehát hozzájuk képest a Bill Gates az kisinas.
jó? Tehát kisinas, pedig azt mondják Bill Gates a világ leggazdagabb emberei, de ő gyakorlatilag abban 300 családban van, érted? Vagy még abba se, mondom, még lehet hogy abba se. Na szóval érdekes dolgok ezek, hogy a háttérhatalom annak van egy 10 parancsolata, amiből az elsőt láttuk, nézzük a következőt. A népeknek úgy kell, népnek úgy kell tekintenie a politikai vezetőire, mint a nemzet megmentőire. Ennek érdekében elsősorban a média segítségével hamis riasztások és nem létező fenyegetőzések tömkelegét kell rájuk zúdítani, amelyek miatt aggódni, később szorongani kezd. Nyilván a népről van szó. Ha a szorongás elérte a kritikus szintet, lépj közbe és old meg a máskülönben nem létező, illetve általad gerjesztett problémákat. Hálásak lesznek, mármint a nép, és önmaguk fogják kérni a szabadság jogaik csorbítását. Tehát jó, ha tudjátok, hogy azt akarják elérni, hogy a biztonságukért az emberek feláldozzák a szabadság jogaikat. Jó? Akkor nézzük tovább. Nézzük a 3-ast. A nemzetnek, vagy a népnek, én inkább azt mondanám, hogy népnek, mindig készen kell állni arra, hogy valami rosszabb következik. Ennek súlykolása érdekében használt fel a fehér propagandát, vagyis nyíltan a kormány irányítása alatt álló médiumokat. Nem ezt csinálják? Tehát ugye ez a fősodrású média, és a kormány irányítása alatt áll. Azt mondja, hogy a szürkét, azokat a sajtótermékeket, amelyek csak részben állnak kormány befolyása alatt, tehát azt is használják, és a feketét, amelyekről senki nem gondolná, hogy valójában a hatalom szolgálatában állnak. Tehát hogy használja föl a fehéret, szürkét, feketét. Ezeknek karöltve azon kell munkálkodniuk, hogy egy olyan kormány képét vetítsék a lakosság szem elé, amely minden erejével azon munkálkodik, hogy a jövő egét beárnyékoló sötét fellegek legalább egy részét elhessentse a nemzet feje felől. A kemény megszorító intézkedéseket fokozatosan kell bevezetni, mert így az emberek hozzászoknak a rosszhoz, sőt örülnek, hogy még mindig nem a legrosszabb következett be. Ez nem nagyon tudok mit hozzáfűzni. Jó, ez magáért beszél. A nemzetet meg kell győzni, hogy minden rossz, ami aktuálisan történik, ugye ez a 4. pont, az kizárólag azért van, hogy a szebb jövőt biztosítsák számára. Az emberek reménytelenül idealisták és hiszékenyek. Évszázadokon keresztül hajlandók benyelni és elfogadni ezt az érvet. Majd a következő generációknak sokkal jobb lesz ez az elv. Nekünk azért kell áldozatokat hoznunk most. Ez is ismerős, nem? Hányszor hallottuk ezt már? Hogy majd nektek jobb legyen, de nem csak a szülőktől, hát ez kormány szinten is lehet. Azért vannak a megszorítások, hogy jövőben jobb legyen.
mindig ezt hallottuk. Az embereket, 5. embereket le kell szoktatni a gondolkodásról és arról, hogy a történésekben felfedezzék az ok-okozati kapcsolatokat. Ennek érdekében a politikai vezetőknek egyszerűen meg kell fogalmazniuk, tehát egyszerűen kell megfogalmazniuk az üzeneteiket. Már-már infantilis módon, minimális szókincsel, rövid mondatokban. A hallgatóság így módon megszokja a felületességet. Naív lesz és hajlamos az információs beetetések elfogadására. Oké? Haladjunk tovább. Minden adandó alkalommal az emberek érzelmeire kell hatni, nem a racionális gondolkodásukra. Bátorítani kell mindenféle emocionális megnyilvánulást, mert az érzelmeket sokkal könnyebb manipulálni, mint az értelmet. Jó? Ez hát az emocionális megnyilvánulás olyan érzelmi megnyilvánulás. Az embereket a lehető legnagyobb tudatlanságban és műveletlenségben kell tartani, mert így nem lesznek motiváltak magasabb ideálok és összetettebb tervek megvalósításában. Milyen igaz? Milyen igaz? Butítsd le az oktatásügyet, tedd korruptá és hozd működésképtelenség küszöbére. Egy ilyen iskolarendszer a közvélemény manipulálásának ideális eszköze. Nem ez van? Pont ez van. A népeket el kell zárni az objektív, korrekt és teljes tájékoztatás minden forrásától. Ennek érdekében pénzügyileg támogatni kell azokat a médiumokat, amelyek butítják és félretájékoztatják az embereket. És gazdaságilag el kell lehetetleníteni azokat, amelyek ennek ellenkezőjét próbálják elérni. Oké? 9-es. A nyájszellem erősítése prioritást, tehát elsőbbséget élvez. Az egyénben fel kell ébreszteni a szégyen és a tehetetlenség érzetét, és választható, pontosabban választandó alternatívaként, tehát lehetőségként ezzel szembe kell állítani az igazodási, csatlakozási kényszert. Az egyéniségeket nélkülöző nyájat mindig könnyebb irányítani, ellenőrizni és befolyásolni. Hát nézd meg, ez a nyáj elmélet milyen jól működik. Na nézzük a 10. Mindent meg kell tenni az egyének megismerése érdekében. Titkos nyilvántartásokat kell létrehozni. Az egyén különféle ízlésbeli, politikai, ideológiai, viselkedési preferenciáiról, opcióiról, egy szóval teljes pszichológiájáról. Tehát a lényeg az, hogy ízlés, mi az ízlése, mi a politikai meggyőződése, milyen ideológiát val, hogyan viselkedik, érted? Erről csinálnak. Törekedni kell arra, hogy jobban megismerjék az egyént, mint ahogy ő ismeri önmagát. Fel kell használni a társadalomtudományok, tehát szociológia, lélektan, csoportképzés, pszichológia stb. Legújabb vívmányait céljainak elérése érdekében. De ezeket a lépéseket a legnagyobb titokban kell tartani. Na szóval, akkor itt volt a 10 pont. Világos ez? Na ebből szerintetek mennyi az igazság? Mind az összes, nem?
egy olyan pontot nem tudsz belőle mondani ami nem igaz.